Sziasztok! Ebben a videóban bemutatom nektek a Kiwi Nails legkeresettebb termékeit. Elmondom, miért a körmösök kedvenc alapanyagai, és nem mellesleg az enyémek is. Az első, amit megmutatok nektek, az a Fibergel Peach Pink. A fibergélekről annyit kell tudni, hogy ezek üvegszálas alapzselék, problémás, igénybe vett körmökre speciálisan ajánlott, szépen megerősítik a természetes körmöket, feltöltik a kisebb barázdákat, hibákat, stabil alapot adnak a géllak alá. Aztán mutatom is a másik kedvenc árnyalatot, a Milky White-ot. Ez is egy nagyon népszerű árnyalat. Gyönyörű, teljes, fehér hatást ad. Akár önmagában, vagy baby boomerhez, vagy neonszínek alá kifejezetten ajánlom. Amint látjátok, vékony rétegben is tökéletes fedést ad. A következő a sorban az akrilgélyeink, leginkább az intenzív pink, ez az én kedvenc árnyalatom. Ez egy hibrid anyag. A zselé rugalmasságát és az akril tartóságát ötvözi. Ebben a bemutatóban elhoztam nektek a tökéletes fehér géllakkot. Nagyon pigmentált, tökéletesen fed, nem csíkos és nem ráncosodik. Az állaga és pigmentáltsága miatt tökéletes a francia vég festésekhez is. Egy perc köttetés után tökéletesen átköt, és a legjobb hír, hogy nem sárgul. A következő kedvenc szín az S26-os piros. Ha piros, akkor S26. Intenzív szín, erős pigment és gyönyörű fedés. Ez az a szín, amivel nem nyúlhatsz mellé. Hamarosan hozom a második részt, amiben a többi kedvelt anyagokat fogom bemutatni nektek. Ha kíváncsiak vagytok rá, kövessetek be. Kérdés esetén pedig írjatok kommentet.